Sziasztok! Ebben a videóban Miamiba utaztam, végigjártam Bud Spencer és Terence Hill Miamiban forgatott filmhelyszíneit. Nézzük meg, mennyit változott a város az elmúlt évtizedekben. A 70-es években Miami különösen népszerű forgatási helyszín volt a Bud Spencer és Terence Hill filmek számára. A város akkor még egészen más arcát mutatta. Ma már sajnos sok helyszín teljesen átalakult és alig felismerhető. Több mint 50 év telt el az első Miamiban forgatott filmjük óta. Maguk abban a szállodában fognak lakni, a Fontainebleau-ban. $2000 lakosztályt jegyeztettük elő a nevükre. Maguknál van a légkondicionáló berendezés meg a szennyvíz csatorna tervrajza. Gondolom már alaposan áttanulmányozták. Ki ne emlékezne arra a jelenetre, amikor Mason és Steinberg ügynökök begurulnak gazdag texasiaknak költözve a Fontainebleau szállodához. Az évtizedek alatt sok minden megváltozott a hotelnél. A szökőkút és a forgóajtók változatlanul megmaradtak. Nem is rossz ez a vicsilló, mi? Igen, határozott a lakája. Van itt minden. Belül a padlózat elég jól kibírta ezt a közel 5 évtizedet. A hallban még a csillárok is megmaradtak. A filmben, amikor Mason és Steinberg belép a szállodába, egyből balra mennek a recepcióhoz. A valóságban tényleg van ott egy recepció, de az nem az a recepció, ami a filmben van. Ha megyünk egy 150 métert körülbelül az épületben, megtalálhatjuk a filmbeli recepciót. Gyerünk, Leonard. Oké, gyerünk. A medencerész teljesen átalakult. A szálloda előtt állt a fagylaltos, aki a tigrisnek jelentett minden gyanús dolgot, ha éppen nem ment ki pisztáciáért. Csak akkor lóghattak ki, amikor elmentem pisztáciáért. Mi? Pisztáciáért? Ugyanis elfogyott, uram. Ha már elkezdtük a nyomás után a filmet, akkor folytassuk is vele, egy másik helyszínről. Figyelem, figyelem! Mason és Steinberg urakat telefonhoz hívják az információs irodában. A Key Biscayne-en található akvárium sajnos kiírás szerint felújítás alatt van, így nem látogatható. De több helyről olvastam, hogy 2025. októberében végleg bezárta kapuit. Próbáltam azért valahogy egy-két helyet felvenni összehasonlításképp. Természetesen ez is sokat változott az évek alatt, de vannak felismerhető részek.
A filmben szereplő óriás delfin egyébként az 1970-es évek elején került az akváriumhoz, és egészen 2022-ig szerepelt a nagy közönség előtt. A környék egyébként nagyon szép. Több filmjüket is forgatták ezen a részen, mint például Bűnvadászok, Kincs ami nincs, vagy éppen az És megint dühbe jövünk című filmet. Megvan az a rész, amikor Steinberg ügynök kék Chevroletet keres floridai rendszámmal? Egy kék Chevroletet keresek floridai rendszámommal. ZSG 255-ös, órák óta vadászom rá. A helyszín North Miami Beach. Ez az az étterem, ahol a két ügynök bemegy, és a végén K1 hajóján köt ki. Vagyis a hely stimmel, de az épület már teljesen lebontásra került, és egy teljesen más gyors étterem került a helyére. De árulkodóak a háttérben lévő falak a parkolónál. Plusz az út másik oldalán az egyik épület. A videó alatti leírásban megtalálhatjátok a helyszínek pontos címeit, plusz a 16-os Dog Facebook oldalát, ahol rengeteg infót találtok a témával kapcsolatban. A jó kiképzés eredménye. Kövessétek őket! Uberbe szállok, és az innen alig 5 kilométerrel lévő helyszínre tartok. Rablótámadás, kezeket fel. Jobb, ha te mondod, a te hangod mélyebb. Wilbur Walsh és Matt Kirby két munkanélküli, aki eltervezi, hogy kirabolja az egyik szupermarket irodáját. A szupermarketet megtalálva körbejártam a helyszínt. Viszlát, fiú. Később találkozunk. Helyes fiúk. Nyugalom, elbánunk velük, ha kell. A kocsi 2 percen belül itt van. A telefonfülke, ami a filmben szerepel, már nem található meg. Miami belvárosának az északnyugati részén vagyunk. Úton a következő helyszínre. Baj van, őrmester. Úgy látom, egy fickó öngyilkos akar lenni. A Rochester csatorna hídnál. Szerintem ez a rész sok ember fejében megvan. Szép város, igaz? De milyen szép. Még hogy város, egy nagy WC csésze.
Miami annyira megnőtt 50 év alatt, hogy az akkor legnagyobb épület a háttérben ma már elveszik a felhőkarcolók között. Egyébként maga a híd, amint Bud Spencer nézi a várost, egy felnyitható híd. Ott létem alatt 3-szor is fel kellett nyitni a hajóforgalom miatt. Bűnvadászoknál maradva visszaugrunk Key Biscayne-re. Matt Kirby felvesz egy adófizető állampolgárt, akit a Pacific utcába akar elvinni. A jelenet egyik részét a Key Biscayne-re vezető út mellett vették fel. Látszik a jellegzetes épület és háttérben a város. Bud Spencer az egyik interjúban elmesélte, hogy a forgatáshoz minden elő volt készítve, csak egy dolgot felejtettek el. Nem lett bejelentve a rendőrséghez az, hogy filmet forgatnak, és hogy ehhez rendőrautókat, rendőrjelmezt és fegyverutánzatokat fognak használni. A város lakói riasztották a rendőrséget, mivel a két színész fegyverrel és rendőrjelmezben fel alá rohangált a forgatás miatt. A rádiót hallgatva értesültek a bejelentésekről, és Bud Spencer javaslatára, hogy elkerüljék a komolyabb félreértést, kiszálltak és a motorháztetőre tett kézzel várták az igazi rendőröket, hogy tisztázzák a helyzetet. A bűnvadászok utolsó két helyszíne az Fort Lauderdale-ben található. Van Isten. Sok épület itt is megváltozott, átépült. Még a hidak is fel lettek újítva 2016-ban. Innen alig 4 kilométerre van az a helyszín, ahol a rendőrautó két ajtaját leszakították. Vegye elő a jogosítványát, hölgyem! Nem is kell sokat gondolkozni a következő filmen. A történet szerint Johnny Firpo hadnagyra bízzák azt a feladatot, hogy véget vessen Miamiban Paragulis a görög nevi hamiskártyás uralmának a szerencsejáték világában. Ehhez kell később a féltestvére Charlie Firpo. A film elején látható motorcsónakverseny és a nézőtér, ahol a görög emberei ülnek, Key Biscayne-en található. Nem messze az akváriumtól. Sajnos sok használható felvételen nem tudok szolgálni róla, mert körbe van kerítve. Arról nem beszélve, hogy valamiért 3-4 rendőrautó őrzi. Látható, hogy tele van graffitizve, és eléggé fogott rajta már az idő. Terveztem, hogy drónnal körbe kamerázom, de a helyi biztonsági erők ezt nem így gondolták. A következő helyszín miatt vissza kell ugranunk Fort Lauderdale-be. Van vanília, tutti frutti, karamell, rumosdió, kávé. Oké, akkor legyen vanília
pisztáciával. Ezen a parton található kosárpályán árulta a fagyikat Charlie Firpo, hogy összegyűjthesse a pénzt egy új kamionra. Akkor mondjuk legyen egy kicsi mindből. Tutti frutti. A háttérben lévő gyalogos híd eléggé árulkodó. Hogy tud? Kiszámoltam. Már csak 137 millió ilyen töltsért kell eladnom. Köszönjük. Mutatok még pár Miami Beach-en forgatott filmhelyszínt ebből a filmből, plusz a szuperzsarukból. Viszlát! Oké, mehetünk. Miért kérted, hogy ma reptéri szolgálatra osszanak be minket? Most játszanak angyalkát. Angyalkát? Verdessenek a szárnyai. Így? Igen. Gyorsabban. A végére hagytam az egyik leghíresebb filmet a párostól. Személy szerint a kedvencem is. A helyszín Hialeah. A film elején Ellen Lloyd egy lóversenypályán $15,000 csal ki Frisco egyik emberétől, amit Filippónéra tesz fel. Mivel Frisco lefizette Filippóna a zsokiját, így csokoládé lesz a befutó, és Ellen elbukja a $15,000. A parkot 1922-ben nyitották meg, és annak idején az egyik legszebb versenypályának emlegették. A pálya közepén található egy tó is, ahol betelepített flamingók vannak. 2001-ben a Hialeah Park leállította a lóversenyek megrendezését. 2009-ben ugyan voltak újranyitások, de csak pár évig tartottak. A filmből rengeteg ismerős rész van. Mi azonban $30,000 tettünk csokoládéra. Ahogy mondod. És most fogod magad, és még 15,000 felteszel csokoládéra. De főnök, mi lesz, ha még... Tovább! Gyorsabban! Hol van Filippone? 15 rongyot tettem rá. Filippone ott üget valahol, aki nem nyithat. Itt volt az a jelenet, ahol Ellen rábeszéli Frisco egyik emberét, hogy fogadjon nála, mert ő jobban fizet. Hé! Hello! Hello, ilyenkor. Ezt te mit keresel itt? Mit? Ott van mi! Fogjátok meg! Ezen a napon autós rendezvények voltak a park előtti parkolóban.
turn off the lights. I no longer take no advice. I'm more calm when not being told. Lot of ice in my Miami Vice. I'm not known, but I'm on my way. By the way, I roll up these dice. You can tell I don't gamble. Only put dough on shit I know like. The back of my hand, perhaps you like to shoot craps. Well, if that's your vice, nice. I hope you win. Throw caution to wind. Stay up all night, at least till 10. But if we do, we sleeping in this mattress nice. My cash is ashes to ashes. Burn fast as passenger flights. Don't own no asses. It go 500 asking. Am I right? Got people praying. A következő helyszín Miami Bayside. Innen indult el a filmben Charlie O'Brien hajója, ahova Ellen menekült el Frisco emberei elől. Charlie O'Brien a pufi reklámarca volt, és $2000 szerződése volt velük. Cuki, ami drága Charlie, mint mindig, most is sziporkázik. És most egy utolsó kérdés, Mr. O'Brien. Hogyan merült fel a... Sikerül-e Charlie-nak kibírni ilyen hosszú időt kenyéren és vizen, és pofilős? A filmbeli sziget, ahol Ellen és Charlie úszik, valójában nem egy lakatlan sziget. Rengeteg fórumot olvastam a forgatási helyszínek felkutatásával kapcsolatban, hogy a szigetes részeket valószínűleg Key Biscaynen és a környékén vették fel. Azt is hallottam, hogy egy szállodakomplexum kerti részében is sokat forgattak, ahol megszálltak a szereplők és a stáb tagjai. Tiszta szívemből kívánom neked, hogy soha többé ne lássalak, megértetted? Megparancsnok. És még mindig parancsnok. Valószínűsíthetőleg ez volt az a rész, ahol partot ért Ellen és Charlie. Sajnos közel 50 évvel a film forgatása után rengeteg minden átalakult a parton. Nehéz ennyi év után csak a növényzetből behatárolni a helyeket. Sajnos nem minden helyszínre tudtam eljutni, amit kinéztem magamnak, de majd egyszer visszatérek. Remélem tetszett a videó. Ha igen, ne felejtsd el lájkolni és feliratkozni a csatornámra hasonló, illetve utazós tartalmakért.